Köszöntök mindenkit! Az ősz folyamán több videófelvétel is készült a magaságyásról, annak összeállításáról, milyen rétegeket kell beletenni, és a legvégső fázisában pedig folytontermő epet telepítettem bele. Sőt, olyan volt ugye a megoldás, hogy alulról lehetett öntözni, tehát itt a két szélén el lett helyezve ilyen öntöző berendezés, hogy a tápoldatot a gyökeréhez lehet juttatni. Na most az akkori munkánknak a gyümölcse szó szerint most érett meg, vagyis elkezdett érni a folyton termő eper, és itt most akkor mutatom is, ugye magák a tövek is gyönyörű nagyok, és az eper szemek hatalmasak és szépen pirosodnak és érnek be. Egyet mindjárt akkor le is vágok, és meg is tudjuk nézni, hogy mekkora tömeg, elég hatalmasnak tűnnek. Itt az egyiket akkor leszedem, ugye ez egy gyönyörű nagy példány. Így. Tehát egy szem 25-26 grammos. Meg tudunk nézni, itt van még egy ilyen nagy szem. Tehát ez is gyönyörű nagy szem. Tehát itt két szem az 5 dekagrammos. Na most még az előző videóban, ahol a szabócának a szedéséről volt szó, ott azt mondtam, hogy ezeket az indákat le kell vágni. Ennél a fajtánál azonban, mivel ez elég értékes fajta, ezt nem fogjuk levágni, hanem ezeknek a végén lévő kis növényeket hamarosan lehet szaporítani, majd erről is készítek egy videót, és körülbelül egy 3-4 hét alatt meggyökeresedik, sőt, ez az idei évben még teremni is fog, ugyanis ugye ez egy folyton termő eper, most egy picit pihenni fog, és olyan július közepe tájékán elkezd érni, és egészen a fagyokig folyamatosan teremni fog, és hozza ezeket a hatalmas nagy szemeket. Ugye itt végig gyönyörűen lehet látni, hogy érnek be, ott is azok kicsit árnyékban vannak, később érnek, de ezt most már folyamatosan fog teremni. Köszönöm szépen a figyelmet! Még több videóért iratkozz fel a csatornámra. Ha tetszett, akkor lájkold, írd meg kommentben a véleményedet, és azt is, hogy milyen témáról forgassak videót.